Robi, nyomjad! Milyen telefonod van te? Nyomjad, Robi! Kapjad még, haj! 120 orrulat! Azaz! Dohányátok neki egy politikusokat! Azaz, Robi! És azaz! 120 orrulat! Azaz! Mennyi közönséged van? Hé! Hoppá! Gyere, Robi! Gyere, Robi! Gyere, Robi! Hé! Azaz! 120 orrulat! Hirtelen! Azaz! Állj meg! Csapásoljál! Belekerülsz a képbe! Csapásoljál, Robikám! Csapásolj! Csapásoljál, Dili! Csapásoljál! Csapd meg a lábod! Csapd meg azt az összekálodat! Emeld meg, Robika, a kalapodat! Emeld meg a kalapodat! Vágfejtőt! Vágfejtőt! Robi! Robi! Vágfejtőt a sapkád!